Üdvözlök mindenkit! Most pedig bemutatjuk, mi a különbség egy átlagos és egy profi ajtó között. Krisz, nincs átlagos ajtónk. Ha ajtóhúzót választanak, vegyék figyelembe, hogyha kulcs nélkül mennek ki a házból, kizárhatják magukat. Krisz, van benne görgőszár, és van elektromágneses zárunk is. Jó, akkor vegyük újra. Krisz, van 240 magas ajtónk. Jó, oké. És persze van tűzgátló ajtónk is. Krisz, Igen? ez csak dekoráció. Jó, tudom. Szóval, hogyha érdekelnek az ajtóink, az ajtajaink, vagy a... Mondd azt, hogy delta ajtó. Jó. Delta ajtó.